Na hát vigyed a Jó, ott egy Suzuki Cappuccino, hát milyen, nem megzabálom. Nézd meg. Suzuki Cappuccino. Kejkárból. Nagyon vicces. Zseni. Ja, és itt mellékesen amúgy egy Nismo R34 GTR mögöttünk. Konbanwa, Kaito desu. JDM のホームページへようこそ。No problem. Patrol members be advised. A street racer has just been reported eastbound past Diamond Park, requesting you to head up. More details on that call. Can't flow sports till we bubble up. Like a same boat, swimming if I can't flow. With the tape, paper, with the clean slate. Here we go, dropping like Geronimo. Popping trapper, can't flow sports. With that pistol grip, niggas get a job, real niggas get out. Niggas get a job, real niggas get out. When I see the ass, all I want is just cheap. Niggas get a job, real niggas get out. Niggas get a job, real niggas get out. When I see the ass, all I want is just cheap. Menő a rendszám 392. 392 köb-inch a motornak a löketérfogata, ez azt jelenti. Ami egyébként azt hiszem 6.1, 6.2, valahogy így köbcentibe átszámolva. Vagy literbe egészen pontosan. Egyébként most úgy megindultam utána, mint hogyha tudnám, hogy valami olyan helyre megy, ami menő, de nem tudom. Szerintem kezdjük az elejéről. Na hát, majd ezt úgy is bevágod. Egyébként ugye mi ma érkeztünk délbe, úgyhogy én még nem teljesen szellemültem át, tehát látom, hogy japán környezet, hogy csigabetűk vannak, hogy japán autók, meg hogy rossz oldalt vezetnek, de hogy még nem érzem azt, hogy így Tokió, de már úgy kezdem felfogni, ez valószínűleg holnap vagy holnap után fog megvalósulni, de most ugye kijöttünk ide a híres neves Daikoku spotra, ahol ugye gyülekeznek. Jobban? Ja, jó. Ja, jó van. Szóval most kijöttünk ide erre a Daikoku spotra. Igaz, hogy kedvesre van, hogy az elvileg nem a legforgalmasabb nap. Viszont itt szoktak gyülekezni az autók, és egyéb elmondások alapján innen mennek más spotokra, ahol szintén gyülekeznek, majd utána átmennek egy harmadik spotra, ahol szintén gyülekeznek, és ki tudja, hogy mit csinálnak a kettő spot között. Valószínűleg azt, amit péntek este otthon is szoktak csinálni az autósok, csak itt más autókkal és más utakon. Úristen, Sedan R34. Hihetetlen. Ott jön egy hófehér. Aki esetleg nem tudná egyébként, Nissan Skyline szériából ugye mindenki csak a GTR-t ismeri, egyébként visszasétáltunk, és akkor csak az a baj, hogy ott hánynak mellette. Na mindegy, menjünk arra, mert arra fog orientálódni, szóval hogy a Skyline família az nem csak kupé kaszniban volt ismert, ugyan GTR verzió, R35 GTR, ha már GTR. Szóval ugye GTR az nyilván csak kupéból készült, itt láthatunk, most én ezt nem fogom tudni megmondani, hogy ez kopgyári GTR vagy utólag lett átalakítva. A body az GTR, tehát lökös, szélesítés, a felnék azok Nismók. Most az, hogy ez utólagos vagy gyári, azt én sajnos nem fogom tudni megmondani, de egyébként ebben gyárilag, ha GTR, akkor ugye az RB26 DET motor található, ami egy sorhatos, duplaturbós, gyárilag duplaturbós motor. Ezt általában mindenkinek az első módosítás az, hogy fogja és kicseréli egy nagyra, hogy fent jobb legyen a power, az alsó tartomány rovására ugyan, de sokkal jobb hangja van, meg azért kakasabb. Úgyhogy kupékaszniból volt GTR, viszont ez az R34-es generáció, sőt 33-as is talán? Abban nem vagyok biztos. 34-esből
Csináltak szedánt is, ami most eltűnt. Láttad, hol ment? Arra lesz hátra majd. Majd akkor megnézzük. Szóval abból csináltak szedánt is, ami azt jelenti, hogy 4 ajtaja van, és tök menő az olyan embereknek, mint nekem, akiknek ilyen ajtófétise van, mert nekem a 2 ajtó az kevés, tehát minimum 4. Annyi szívfájdalommal, hogy ez nem kapta meg nyilván az RB26 DET motort, tehát a gyárilag turbós sorhatos benzinmotort, hanem ezt utólag lehet beleapplikálni. RB20-szal vagy 25-tel volt talán szívóba kapható, de hát az nem nagy tűz, úgyhogy csak menő, hogy sok ajtaja van. Hát ez azért kemény. Tehát az, amikor egy kavicson azt látod, hogy pattog az autó, annyira feszes, az azért elég extra. Liberty volt ennyi? Erről beszélünk. Ezt így kell. Liberty-sek megjöttek. Igen. Egy discrete body kit. Egy S15-ön. Ezek a turisták lesznek. Gaijin Tuned, az mindaz. Hát ez nagyon kemény. És ott a Csajci. Sofőrbe. Voltak tegnap is. Látod, mindegyik R35. Jaja. Nem mindegyik alatt van katalizátor, ahogy hallom. Oda fognak valahol beállni, úgyhogy oda mehetünk majd utána. Jó. Ez is LB. De tehát életemben összesen Instagramon sem láttam még ennyi Liberty Walk Body 2-es GTR-t, nemhogy így szembe eljön. És a Chaser, a személyes kedvencem. Ennyi. Műsorvezetőt elvesztettük. Itt vagyok, csak most még muszáj akklimatizálódnom. De kell innom, amit látok. Tehát bármennyire hihetetlen, azért, mert én itt vagyok, én ugyanúgy folytam ezekre az autós katalógusokba, meg a Need for Speed-be láttam ezeket a verdeket egészen mostanáig ebbe a környezetbe, tehát igazából csak annyi választ el attól az embertől, aki nézi a műsort, hogy én valahogy kijutottam ide, de ez ugyanakkora extázis. Ez vakmeleg. Akinek esetleg nem üti ki a szemét a különbség, vagy nem szakavatott, annak elmondanám egyébként, hogy ahonnan meg lehet ismerni, hogy valami GTR vagy nem GTR az R34 esetében az a széles hátsó sárvédőív, illetve hátsó negyedív. A fehéren tök jól látszik, hogy ott ilyen kis csumpi. Tehát nincs kint. Hogyha azt majd a videóban valaki visszapörget és összehasonlítja a szürkével, ami mellett eljöttünk, annak jó széles hátsó sárvédőíve van. Ez sem GTR body. Tehát ez valószínűleg GTST, vagy GTT, különböző felszereltség, szerelték 2.5-ös turbomotorral. A 2.6-os csak a GTR kapta meg. Nem tudok koncentrálni arra, amit mondok, mert telített a szemem. Hihetetlen. Úgyhogy nézzétek el, hogyha baromságokat beszélek. Egy csinos Silvia, abból is az S15. Feltételezhetően itt sincs számos autó alatt katalizátor, hang alapján, meg szag alapján, meg úgy mindenhogy.
Nagyon fura ezt látni, hogy itt ezek az autók kijönnek autópályán, a kamerák hada alatt lejönnek ide találkozni, összegyűlni, anélkül, hogy bárki cseszegetni őket. És ilyet tényleg Need for Speed-re építenek az emberek. Nem, ezek meg megcsinálják és kijönnek. És nincsenek cseszegetve. Pedig azért nem hiszem, hogy van az a dokumentáció, ami ezt a hátsó diffúzort, meg kipufogót, ezt legálisá teszi. Otthon, vagy bárhol máshol. Meg ezt a szélesítést, diffúzort, küszöböt, itt is mindent. A felnit már meg sem említem. Ilyen mély work felnit életemben nem láttam még, nemhogy autó alatt. Ha játék és internet, irány a Játéknet. A műsort támogatta a Rédei és Pál ügyvédi iroda, a cég jogszakértője. Hedo, az út, ami összeköt. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. Támogatunk a Bestville 2000 Kft. Itt ameddig, mert most ugyanazok az autók jönnek be, amik előtt már fél órája állunk, úgyhogy itt most nagy újdonság nincsen. Viszont itt kiszortunk egy 400Z-t, amit Európában, meg úgy főleg Magyarországon nem nagyon látni. Ez ugye a Nissan, átjövünk előre. Ez ugye a Nissan Z családjának a legfrissebb modellje, az előtte lévő generáció 370Z néven ismert, az előtti pedig a 350Z néven ismert. Szerintem egyéb előtte meg volt Datsun, Fairlady, stb. 280Z, abban most nem megyek bele, de igazából a 350Z az, amiből szerintem mindenki számára ismerté vált ez a modell, meg a klasszikus, rengeteg eladási számmal, vagy eladási darabszámmal. Abba egy szívó 3,5 literes motor dolgozott, V6-os, ilyen klasszikus trombita hanggal. Ugye a 370Z-ben már 3.7-es motor dolgozik, hasonló konstrukcióban, ugyanezzel a klasszikus trombita hanggal, majd utána a GTR-be megcsinálták a VR38-at, illetve nem utána, mert egy időben készült nagyjából a 370Z-vel, de ugye a GTR-be megkapta már a turbós V6-ot, 3,8 literes mérettel, és közben egy pár évvel később a Nissan, ugye az Infiniti, vagy a Nissan meg az Infiniti az ugyanúgy kéz a kézben van, mint a Lexus és a Toyota. Ugye az Infiniti kupéba már szerepelt az a motor, ami ebbe is van, ez pedig egy VR30, tehát a VR38-nak, ami a GTR-ben van, egy butított verziója. Ez egy 3 literes, dupla turbós V6-os motor, ami repíti ezt az autót. Európában sajnos az emissziós normák miatt ez soha nem fog jönni legálisan, mert nem tudja teljesíteni az emissziós normákat, amiket megkövetel az Európai Unió, úgyhogy ezt csak ilyen szürke import úton lehet beszerezni sajnos Európába. De ugyanez a helyzet egyébként az új GR86-tal a Toyota részéről, illetve a GR Corolla is ugyanerre a sorsra jutott, így új autók közül, amik így izgalmasabbak. És sajnálom egyébként, mert szerintem rohadt jó forma. Nem biztos, hogy mindenkinek tetszik. Én nagyon látom egyébként a sziluettjében még a Datsunnak is a sziluettjét, tehát ha egy oldalról megnézi, akkor azt itt az ember optikára egy kicsit nyúlánkabb, mint a 350Z, viszont hasonló tetővonala van, de nem annyira gömbölyű, mint a 370Z. Tehát olyan, mint hogyha a 350, a 370Z, és még a 280Z-nek a kaszniát így összegyúrták volna, kicsit húztak volna egy ilyen cyberpunkos vonalat, hogy belepasszoljon az új profiljába, igazából így az összes új autónak, akrilbetétes hátsó lámpák, stb. Tehát újszerűnek, futurisztikusnak hat maga a forma, és szerintem amúgy ezt tök jól tudják működtetni egy formavilágon belül. Nekem személy szerint nagyon tetszik ez az autó, majdnem az összes gyári elérhető színben, ami van, sárgába különösebben, vagy sárgába, meg különösképpen.
Mennyivel drágább így behozatni? Azt tudod, hogy mennyi az ára körülbelül? Hát nem akarok hülyeséget mondani, mert akkor néztem meg talán, amikor be volt harangozva, hogy mennyi lesz, akkor ilyen $40,000 körül beszélték, de szerintem annál jóval több. Tehát Amcsiba majd megnézem inkább, de most behozatalnak a költsége. Igazából meg lehet venni ugye bárhol máshol, ami nem EU-s, tehát akár mondjuk Svájcba is, szerintem ott szinte biztos, hogy kapható. És akkor úgy be lehet hozni EU-n belülre. Hát nyilván annyival biztos, hogy drágább lesz, hogy áfa, vám, és arra készülni kell, hogy az alkatrészellátás az nem lesz a helyi Nissan képviseletnél, ugyanis ezt a típust nem forgalmazzák, tehát szervíz az nem lesz hozzá, vagy csak rögösen. Úgyhogy ilyen szempontból, hát most ez ilyen, nem tudsz mit csinálni. Ha ilyen autóval akarsz autózni, akkor ez egy szükséges dolog. Itt most megközelítünk egy RX-7-est, ami szélesebb, mint hosszabb, konkrétan. Tehát én még a Need for Speed-en sem tudtam ilyen autót építeni. Nemhogy itt. Kicsit kiállok a fényből. Azt is nehéz felfedezni, mire épp. Igen. Hát egyet biztosan elmondhatok, driftre nem. De ha így a diffúzorokat, meg az első légterelőket, meg a gumikat nézem, akkor legközelebbi felhasználásra az valamilyen time attack vonal lehet, de tekintve az autó állapotát nem gondolom, hogy vagy valamilyen nagyon steril pályán maximum, de nem gondolom, hogy ezzel aktívan pályán versenyeznek, de borzasztó igényes az építés, tehát bármilyen csavarhoz ide lehet jönni, meg lehet nézni, hogy van megcsinálva a karbon, az összes konzol, amit meg kellett csinálni, az teljesen igényes, minden úgy áll, ahogy kell, nincsenek nagy hézagok, nincsen megtörve, megrepedve, megfolyva a festék, tehát lenyűgöző. És feltételezhetően az egész motoráztető is karbon, és akkor csak ott van kihagyva a fényezésnél, mert én itt nem látok átvezetés, hogy a beömlők lennének külön megcsinálva. Úgyhogy ez nagyon kemény. Hát ez magáért beszél. Szerintem valószínűleg soha életemben nem fogok még egy ilyen autót látni, mint ezt. Borzasztó igényes építés. Ezt tudni kell az RX-7-ről, hogy nyilván itt is az átlagember az onnan ismeri meg, illetve onnan jegyezte meg a világ, hogy ez is benne volt a Need for Speed-be. Pro Streetnek volt a plakátján, Premier Plánba, de hogy egyébként az a különlegesség ennek az autónak, hogy ez van kell motoros, amit nem biztos, hogy minden néző ismer, hogy miben különbözik egy hagyományos dugattyús motortól. Itt gyakorlatilag egy púpos oldalú háromszög, vagy íves oldalú háromszög rotor mozog a főtengelyen, és ennek az oldalainál történik, vagy valósul meg a 4 munkaütem, viszont minden egyes, tehát a háromszög minden egyes oldalánál megvalósul mind a 4 munkaütem, tehát egy 360 fokos fordulat alatt 3 munkaütem, vagy a 3 teljes munkaciklus lezajlik a motorban. Összehasonlításképpen egy dugattyús motornál 720 fok szükséges ahhoz, hogy egy teljes munkaciklus megvalósuljon, itt meg 360 fokonként van 3, ezért lehetséges az, hogy mondjuk az RX-7-esbe, ami szereltek gyárilag turbós, 2 rotoros motorral, ami 1,3 köbcent, vagy 1,3 literes térfogatot jelent, bár ezt furán számolják a Wankel motor esetében, és gyárilag 200 ló, tehát egy 1.3-as motorból. Az RX-8 esetében ugyanez, 231 ló egy 1.3-as motorból. Tehát lenyűgöző gyakorlatilag. Az olajat azt úgy eszi, mint a kétütemű, tehát az égéstérbe bejut, ken, és el is ég. A nagy része működési elve alapján ez egy konstrukciós velejárója. Iszonyatos a tuning potenciálja ezeknek a motoroknak, tehát tényleg bődületes számokat ki lehet belőle hozni. Lehet kombinálni a rotorokat, lehet egy rotorral menni, ezek teljesen szimmetrikus, a Mazdánál így gyártják őket. Össze tudsz rakni belőle 1-et, 2-t, 3-at, 4-et, 5-öt, 6-ot,
Egyedi megoldások is vannak, talán már van 8 rotoros építés is, ilyen brutál egyedi billet főtengellyel, az amcsik már csináltak, ha jól emlékszem. De egy 4 rotoros konstrukcióból is, ami még mindig csak 2,6 liter nagyságnak felel meg, szívóba 400 meg 500 lóerőket kihoznak belőle. Jövő hétig forog ez a motor, tehát gyári állapotában is 9-10 ezeres tiltása van, aztán normális sportmérettel, meg nagy turbóval, meg rendes erősített eltömítésekkel lehet ezt még tovább is fokozni, de banker specialisták ezt biztosan jobban tudják. Viszont iszonyat érzékeny motorok, rendkívül költséges őket megépíteni, nagyon költséges őket fenntartani, fogyasztásügyileg is, az olaj miatt is, hogy ugye gyakorlatilag keverékkel megy már, egy bizonyos szint után nem is tud mással működni, ott ugye drága az olaj, iszonyat sokat esznek, borzasztóan nehéz őket programozni, ugyanis itt, amint szóba kerül az, hogy detonáció, mint kopogásos égés, itt már gatya a motornak. Tehát amíg egy dugattyús motornál tudod érzékelni, tudsz rá reagálni, el tudod fokolni a gyújtást, meg tudod óvni a motort attól, hogy nagyobb baj legyen, egy nagyobb mértékű detonáció esetén, itt a legkisebb detonáció is képes arra, hogy átlövi az eltömítést, és elmegy a kompresszió a motorból. Borzasztó érzékeny az összeépítésre, a hézagoknak tehát az illesztési hézagokra, ugye szintén a konstrukciából adódóan. Tehát simán lehet az, hogy idegen pöcről indul a motor, melegen meg nem tud egyszerűen beindulni, mert már el van kopva, és nem épít kompressziót melegen. Egy gyári edékszetes láthattunk, hang alapján ebbe a gyári kétrotoros motor van, az, hogy most turbo vagy szívó, az nem volt lehetőségem megfülelni. Az, hogy ebben milyen motor van, az meg fingom sincs, de szoktak ebbe 3 rotorosat, 4 rotorosat is rakni. Nagyon kevés ember ért hozzá egyébként világszerte, annál kevesebb ember feszegeti a Wankelnek a határait, de csak hogy érzékeltessem a költségvetési különbséget, egy ugyanolyan lóerős jézét, tehát mondjuk tegyük fel, hogy egy ilyen 6-800 lóerős kétjézét én meg szeretnék építeni, ez ugye a 3 literes turbós sorhatos a Toyotának, avagy szívó, de úgyis, ha építésről van szó, akkor a belseje az cserélendő. Annak a költségvetésének a 3-szorosából lehet ugyanúgy megcsinálni ezt egy Wankel motorral, tehát hogy számosítsunk, egy 800 lóerős jézét megcsinálok 6 millió forintból alkatrészárba, ez közel 20. És akkor még nem találtál embert arra, hogy ezt Európán vagy Amcsiba is egy-két ember van, aki ezt úgy keni vágja, hogy mondjuk rámersz bízni 20 millió forintnyi értékű Wankel motor. És akkor még mindig ott van, hogyha béna programozóhoz viszed, hogy egy rossz mozdulattal vagy egy félfok gyújtással sútba vágja az egészet. Úgyhogy amilyen szép, meg ahogy röfögnek, és amennyire lehet őket szeretni, annál nehezebb érteni hozzájuk. Úgyhogy nem véletlen van ennyire kevés RX-7, van ennyire kevés Wankel, mert egyébként nem csak az RX-7-be volt ez a motor, RX-3-ba is, RX-8-ba is tettek Wankelt, sőt, a Mazdának a Cosmo, az egy nagyon-nagyon ritka autó, japán belpiacos, abban gyárilag 3 rotoros volt, sőt, ha jól tudom, az egyetlen olyan Mazda, ami gyárilag 3 rotoros, tehát 20B motorkódú Wankelt kapott, szívóba természetesen. Még képen is alig láttam olyan autót, egyébként ez egy szedán, és inkább ezt a Lexus GS méretosztályt, Honda, hát GS-nél kicsit kisebb, Honda Accord, Lexus GS, IS közötti méretosztályt képviseli, és annak szánták riválisnak. Nem beszél az úriember angolul, azt már megtudtuk, hogy 2 rotor és sideportos, ez azt jelenti, hogy máshogy van kimunkálva a rotorház, ki van bővítve a szívó csatorna, és több ideig tartja nyitva, tehát több idő van arra, hogy beáramoljon a levegő ugyanazon a porton. Úgyhogy most mindjárt megvárjuk, elméletileg az úriember ki fogja nyitni, csak mivel karbonszálas motoráztetőről van szó, azért a plusz füleket először ki kell pattintani ahhoz, hogy felnyissa. Látszik is, hogy egyébként eléggé laza az egész géptető. De nagyon szétadom a csávót, hogy makoscipőbe és öltönybe egy ilyen autóval kijött. Turbo. Igen. Very nice. Horsepower? 460. Very nice. 460 lóerő. Elméletileg. Turbo méretű brütje, ezt valószínűleg tudja is.
azt még tudni kell a vankelekről, hogy relatív kicsi köbcentihez a működési ciklusából adódóan, tehát mert ez most egy 1.3-as motor, amit látunk. Nem is látjuk gyakorlatilag a rotorházat, ott van bebújolálva minden alatt. Ez egy rendkívül kicsi motor, nagyon kicsi helyre elfér, körülbelül akkora, mint egy nagyobb méretű 6-os kéziváltó. Körbe van építve mindennel, és oké, hogy csak 1.3, viszont egy akkora turbót látunk rajta, amit mondjuk egy 3 literes vagy egy 4 literes V8-on, egy 3 literes sorraton vagy egy 4 literes V8-on szoktunk látni, tehát Jézéken, RB-ken szoktuk ezt a turboméretet látni, viszont itt egy 1.3-as motorra van felfűzve. Ez amiatt van, mert egyrészt nagyon sokat forog a motor, tehát amit említettem, 9-10-es fordulatra is képes, fent kell neki az erő, nem szabad, hogy vissza legyen fogva a kipufogó oldalon, tehát nagyméretű turbina oldal kell a turbóhoz, és a kompresszor oldalra is egy olyan kompresszor kereket kell rakni, ami ezt a magas fordulatszámot és azt a légnyelést, amit a motor produkál, azt ki tudja szolgálni. Mert független attól, hogy most egy sor 4-esből vagy a sor 6-osból hozzuk ki a 400 lóerőt, a levegő súlya, ami szükséges ehhez a teljesítményhez, az egy 15-20%-os tűrésen belül ugyanaz. Tehát ugyanannyi levegő kell egy sor 4-es motornak is a 400 lóhoz, meg egy V8-nak is a 400 lóhoz, emiatt a turbót is így kell méretezni. Plusz-minusz 20%-os berken belül, tehát most nyilván lehetnek eltérések, hogy ezen ilyen hengerfej, olyan hengerfej, addig forog, stb. De nagyjából az ökölszabály az, hogy a 400 lóerőhöz X mennyiségű levegő kell, pont. Tök mindegy, hogy ezt milyen motorból hozzuk ki. Thank you. Arigato. Támogatunk a sportruházat és a küzdősportok szakértője a BP Fight. ProGame Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások. Ha játék és internet, irány a Játéknet. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. A sebesség támogatója a Bex csapágy webáruháza. 1RX8. Egyébként vankeleknél van kétféle portolási technika. Ugye itt nem tudunk úgy beszélni a portolásról, mint egy sima dugattyús motor esetében, hogy megnövelem a szívójáratokat és akkor pont. Ugyanis egy hagyományos ottomotor esetében a beszívott levegő mennyiségét szabályozza a szelep mennyitásnak a mértéke is. Viszont itt nincsenek szelepek, hanem itt azt határozza meg, hogy mennyi levegő jut be a motorba, hogy milyen formájú a port, hol kezdődik a port, hol ér véget, és nyilván milyen sebességgel halad el mellette a dugattyú, és szívja be a megfelelő mennyiségű levegőt. Tehát itt gyakorlatilag a portolással és a portnak a formájának, éleinek, szögeinek a megváltoztatásával szabályozzuk azt is, amit egy ottomotor esetében a portolással és mondjuk a szelepeknek a cseréjével, a szelep tányérnak a szögmódosításával, hogy mit tudom én, laposabb szög, meredekebb szög, stb. Nagyobb szelep, kisebb szelep, meg ugye a vezérmű tengelynek a jellege. Itt nincs semmilyen más eszközöm, csak a portot kibővíteni és módosítani annak megfelelően, hogy én milyen teljesítményt és azt hol szeretném elérni. És van a bridge port, ez egyfajta portolási technika, ez megadja azt, hogy kell megcsinálni ezt a portot, meg van a side port, és mind a kettőnek egyébként ez a jellegzetes röfögős hangja van. A side port az nem annyira utcabarát, elmondások meg utánaolvasások alapján, ugyanis nekem nem volt ilyen autóm. A Bridgeport, oda szoktam azt látni, hogy inkább azt szokták csinálni az ilyen félig utcai és félig rugatós autónak, hogy az egy ilyen kellemes középút, hogy még nem is a legnagyobb, de azért már többet tud, mint a gyári teljesítmény. Ugyanúgy, ahogy egy utcai felhasználású, vagy utcainak is használt autóba se teszek bele olyan nagy vezérműtengelyeket, amivel már konkrétan nem lesz stabil alapjáratom, meg alacsony fordulattartományban használhatatlan lesz a kocsi, meg rángatni fog, meg ugrálni, meg stb., hanem oda is be kell választani egy megfelelő vezérműtengelyt, megfelelő profillal, ami kiszolgálja azt az igényt is, amit én a mindennapokban szeretnék kapni egy autótól, tehát vezethető marad, alul is marad eleje, stabil lesz az alapjárat, és könnyen indul. Úgyhogy megérkeztünk ide az R35-ös felhozatalhoz. Már lehet, hogy mások nem veszik észre, de az én sas szemem kiszúrta, hogy van köztük egy S15 is, ami kicsit formabontó, de azért ott van az LB body kit,
meg hát azért úgy néz ki, ahogy kell kinézzen ebbe a line-upba. Aki nem ismerné az R35-ös Nissant, ez a Skyline családnak a bővítése, viszont hivatalosan már nem hívják Skyline-nak, és hivatalosan ezt szeretném mindenkinek elmondani, hogy nem Godzilla, tehát ez nem ez a Godzilla. Nagyon sokan R35, Godzilla, stb. Nem. A Godzilla az az R32 hivatalosan, nem az R33, nem az R34, nem az R35, az R32 a Godzilla, de ez az autó is megkapta az autós kultúrába ezt a kifejezést, hogy Godzilla, mert óriási lángokat lehet vele lövetni, bődületes tuning potenciál van a motorba, és relatív olcsó ahhoz képest, hogy mit nyújt. Ami különlegessé teszi ezt az autót, hogy azért tud olcsó maradni, mert az egész gyártást azt automatizálták, amennyire lehet. Tehát nem kézzel készül, mint mondjuk egy Ferrari vagy egy Porsche, miatt nem kell olyan munkadíjakat kifizetni. Szériagyártású a motorja. Nyilván mondjuk a motor az kézzel van összerakva, meg kézzel van összecsavarozva a kaszni a bölcsővel. Ezek kézi folyamatok, de a sorrendjük és a gyártás folyamat az automatizált. Tehát automata gyártósorok vannak, automata vonalvezetés van, emiatt egy kedvező áru szupersport autót kapunk. 2008-ba még csak 430 valahány ló, ezt inkább nem mondom. A lényeg az, hogy ugyanazzal a motorral dolgozik gyakorlatilag az első kiadás óta. Ez a VR38 DETT motorkódú motor van benne, ez egy két turbós, V6-os, 3,8 literes motor, ami hát most már talán a későbbi szériákban bőven 500 fölötti lovat nyom gyárilag is, de ehhez hozzátársul egyébként egy automatizált, robotizált dupla kuplungos váltó, ami különlegessége, hogy nem az autó elején, illetve első felén helyezkedik el rögtön a motor után, hanem a súlyelosztás miatt a váltót és a diffit egybefűzve berakták a hátsó meghajtáshoz, tehát a hátsó bölcsőbe helyezkedik el, nyilván azon kicsit túlnyúlik, és elmegy a motorból hátra a diffig és a váltóig az erő, majd utána egy kisebb kardánon az visszajön az első diffihez és az első meghajtáshoz, ugyanis ez egy összkerekes autó, rendkívül okos összkerékkuplunggal, folyamatosan érzékeli a csúszást, meg a fordulatokat az összes keréken, úgy helyezi, úgy optimalizálja gyakorlatilag az erőnek vagy a nyomatéknak a leadását a négy kerék között, ahogy az a lehető legnagyobb tapadást ki lehet belőle hozni. Úgyhogy, és ez a valóságban is amúgy tök jól működik, mert relatív kevés lóerővel, tehát most 467 ló a faceliftes, az első faceliftes verziója, és belülsz, és nem azt érzed, hogy úgy megy, mint egy 467 lovas autó, hanem mint hogyha sokkal erősebb lenne. Alulról megy, sokáig húz, rohadt jó hangja van, iszonyat jó vezetni, tehát gyakorlatilag rá van ragasztva az útra, és nyilván a tuning szféra is teljesen jól felkapta, mert bődületes, jó forma, a klasszikus védjegyeit a Skyline családnak azért meghagyták neki, tehát hátul például a 4 karika lámpa az ugyanúgy ott van, mint az R34-be, tehát nyilván emeltek át abból is elemeket, hiszen ez annak a szériának a folytatása lenne R35 cím alatt, de ez már nem Skyline, csak R35, ebből nem készült más verzió, csak GTR, illetve abból Nismo verzió, meg Black Edition, azt hiszem, ez a fantázia neve, hogy Black Edition, mert a Series a Merci, Black Edition, lóerőben vannak eltérések, illetve nyilván ilyen-olyan kiegészítő, más toldat, más hátsó szárny, ezek eltérhetnek, de iszonyat sok body kit van rá. Tényleg ezzel az autóval már mindent csináltak. Nagyon könnyű belőle kihozni nagyon sok száz lovat, 1000 lóerős nagyságrendig is. Egyetlen egy gyenge pontja van, és az a váltó és az ehhez tartozó alkatrészek, ugyanis az iszonyatos terhelést kap már gyári állapotában is, nemhogy egy húzott GTR-nél, amivel még rajtolgatnak is. Be is tapad, nagy kerék, nagy súly, nagy tapadás, nagy erő, nem bírják egyszerűen, tehát a váltó az egy nagyon kritikus pontja ezeknek az autóknak. Nagyon jól meg kell őket erősíteni, az Atya Úristent is bennük,
még a váltóházat is egy bizonyos teljesítményszint fölött, ugyanis eltörik. Eltörik a fogaskerék, eltörik a fokozatválasztó, úgyhogy... Oké. Most mondta az úriember, hogy benézhetünk a beltérbe is, úgyhogy ezt kapva kapunk az alkalmon. After you. You can go. Okay. Thanks. Nagyon menő. Igazából egy gyári belteret látunk, a piros fényeket leszámítva, tehát gyári kormány, gyári infotainment. Úgyhogy ugyanezt látjuk egy gyári GTR-be is, illetve, bocsánat, az ülések azok nem gyáriak, csak épp hogy a szemem nem szúrta ki. De nagyon szép egyébként. Iszonyatosan tetszik a Liberty Walk Body Kit ezen az autón, mert azért ezt a kiállást gyárilag is elég durva ez a segg, amit a GTR-re faragtak. Gyári diffúzorral, gyári lámpával, gyári mindennel, de ez ilyen formában azt gondolom, hogy megtalálták a ceruzának azt az oldalát, amivel a gyári formát tudják felerősíteni, és nem pedig megváltoztatni azt, és a gyári jellemeket, a gyári vonalvezetést, a gyári izmosságát emelik ki még jobban az autónak. Ez szerintem kamerán nem jön annyira át, mint amennyire élőbe. Tehát itt a méretek, hogy gyakorlatilag ágyép magasságban van az autónak a hátulja. Egy pillanat csak, ezután el kell mennem gatyát cserélni. Rá van írva, hogy Corsa, de szerintem ez egy Challenger. Úgyhogy nem mond igazat. Menjünk arrébb, hogy hallatszódjon is valami abból, amit mondok. Szóval még lezárva az előző gondolatot, szerintem a Liberty Walknak nagyon jó dizájnja van. Passzol a gyári formára. Az, hogy most ez kinek tetszik, meg kinek nem, stílus kérdésben szerintem nem illik vitatkozni, mert teljesen szubjektív. Nem azt mondom, hogy praktikus, és nem azt mondom, hogy ezzel eljárnék minden nap, de szép, és egyébként tetszik a szememnek. Ezek voltak a részletek tehát Somától, azokról a Nissan modellekről, az R35-ről és a többiről, amelyekhez szintén elképesztő módon ért, és gondolom a mai műsorban is nagyon-nagyon sok technikai adattal és nagyon sok érdekes sztorival lettetek gazdagabbak. Úgyhogy én most zárom is a garást, de jövő héten is találkozunk, nem feltétlenül Japánból, de lesz még nagyon sok japán adás, lesz még Soma is a műsorban, úgyhogy tartsatok majd akkor is velünk, addig is TikTok, Insta, Facebook, YouTube, iratkozzatok föl és kövessetek bennünket, kövessétek 2JZ Somát is, hogyha tetszett a mai bemutató, és jövő héten találkozunk. Sziasztok! Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperiontól. Flottakezelés a Mindcar Market Kft-től. A műsort támogatta a Rédei és Pál ügyvédi iroda, a cég jogszakértője. Hedo, az út, ami összeköt. Gumihotel gumiszerelés a Grand Gumi Kft-től.
Ha szeretnéd, hogy tiéd legyen egy egyedi uptiming mellény vagy baseball sapka, nincs más dolgod, mint a Szakál Metal webshopján regisztrálni a laptiming kóddal. Így azonnal kedvezményesen tudsz vásárolni. 5000 forintos vásárlás fölött automatikusan tiéd ajándékba a sapka, míg 15 000 elköltött forint után az egyedi mellény. Támogatunk a Bestville 2000 Kft.